Ez a készség fontosabb bármilyen tudománynál, bármilyen szaktudásnál, akár informatikai értékesítési vagy marketing tudásnál. A történet 1953-ban indult a Yale Egyetemen. Megkérdezték az egyetem végzős hallgatóit, kitűzték-e a céljaikat, készítettek-e hozzá cselekvési tervet, és azt találták, hogy a végzősök mindösszesen 3%-a tűzött ki célokat. Aztán ismét megkérdezték őket 1973-ban. Itt érezzük, hogy komoly kutatásról van szó, 20 év telt el a két mintavételezés között. Megkérdezték tőlük, mennyi pénzt értek ma ahhoz képest, mint amennyit 1953-ban értetek. Kiderült, hogy az a 3%, akik célt tűztek ki a karrierjük kezdetén, többet kerestek, mint a maradék 97% összesen együttvéve. Tehát az a képesség, hogy célt tűzzünk ki magunk elé, és megvalósítására akciótervet készítsünk, a legfontosabb, amit valaha megtanulhatunk. Ha egyszer kitűzünk egy célt, az beindítja az agy úgynevezett kibernetikus célkereső mechanizmusát. Beprogramozzuk az agyat, ezáltal teljesen átítat minket ez a törekvés. Automatikusan és tévedhetetlenül a cél felé törekszünk, a cél pedig mi felénk. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a folytatásért.